A most kidolgozott szerkesztés lényegében megegyezik az új nézetkészítése házi feladattal, azonban van néhány különbség. Az egyik különbség, hogy nyilvánvalóan a házi feladatban nem ezt a testet kell ábrázolni, amit itt kezeltünk, hanem azt a testet, amit személyenként a feladatkiírás megfelelő oszlopa számunkra meghatároz. Aztán egy másik különbség, hogy itt a feladat szövege előírta, hogy az oldalnézetből kell kiindulni az új képsíkok létrehozásakor. A házi feladatban ez is egy változó adat, a feladat kiírási táblázat, feladat kijelölési táblázat meghatározza hallgatónként, hogy kinek az előnézetből, kinek a felülnézetből és kinek az oldalnézetből kell kiindulni. Valamint itt készen kaptuk az E-egyenest. A házi feladatban nekünk kell felvenni azt az egyenest, ami a házi feladatban O-val jelölt origóra mutat, ami itt az A pontnak felel meg, és várhatóan majd nem keletkeznek egymást fedő pontpárok az eredmény vetületben. Ezt úgy tudjuk elérni, hogy az egyenes, amit fölveszünk, az átmegy az origón, és az irányát úgy állítjuk be, hogy ne menjen át semmelyik másik pontnak a képén, az egyenesnek a képe, hanem valahol haladjon el, közöttük egyébként pedig véletlenszerű lehet az iránya. És azt is észrevehetjük, vagy megfigyelhetjük, hogy ezt a feladatot mikor kidolgoztuk, miután már létrehoztuk az E-egyenesnek a harmadik képét, onnantól kezdve nem volt szükség a felülnézetre, hanem a harmadik képről rendeztünk a negyedik képre, és az oldalnézetről vettük a hiányzó méreteket, az elmaradó rendezőt. Tehát a házi feladatban elég lesz két képet megrajzolni kiindulásképpen, egy vetületet, amit a feladatkiírás meghatározott nekünk a táblázatban, és egy másik vetületet ennek szomszédságában, ami a hiányzó méreteket tartalmazni fogja. Ennek megfelelően, ha valakinek az oldalnézet jutott a feladatkijelölés sorsolásában, akkor ugyanazt csinálja, mint én, amit ismertettem itt a korábbiakban, fölveszi az oldalnézetet, hozzá szomszédosan az elölnézetet, véletlenszerűen fölveszi a vetítési irányt, a végső vetítési irányt, és létrehozza az új képsíkokat, és hogy jól elférjen a szerkesztés a papíron, ezért úgy célszerű a kiinduló nézeteket elhelyezni, hogy egymástól és a kerettől 10-10 mm-re legyenek, a kereten belül a rajzterületen, a rajzterület bal felső sarkában. Ha valakinek a felülnézet jutott kiinduló vetületként, őneki a felülnézetet kell felvenni, és hozzá rendezett viszonyban az elölnézetet. Láthatjuk nagy vonalakban a szerkesztést, és akkor fog jól elférni az eredményünk a rajzterület üres területén, hogyha most is a vetületeket, a kiinduló vetületeket a kereten belül egymástól és a kerettől 10-10 mm-re a bal felső sarokba tesszük. Akinek az elölnézet jutott kiinduló nézetként, ő kétféleképpen is dönthet. Fölveheti az elölnézetet és hozzá a felülnézetet, ekkor a vetítést erre a rajzlapon fölfelé indíthatja. Tehát úgy fog jól elférni az eredmény a rajzlapon, ha a két kiinduló vetületet a rajzterület jobb alsó sarkába veszi föl az illető. Ügyeljünk rá, hogy hagyjunk helyet a szövegmezőnek is. Valamint, hogyha valakinek az elölnézet jutott kiinduló vetületként, az elölnézethez lehet párosítani az oldalnézetet, a hiányzó méretek megadására, tárolására. Ebben az esetben akkor jár jól a hallgató, hogyha a kiinduló vetületeket a rajzlap kerethez képest a jobb felső sarokba teszi.
A feladat szövege említi ennél a feladatnál is, és a házi feladatban is, hogy el kell készíteni a test ragasztott papírmodelljét, aminek megfelelően itt először síkba kell teríteni a test felszínét. Ezt a következő videóban fogom ismertetni.